Kánikula. A csapadékos, szokottnál hűvösebb tavaszt és nyár előtt követően júliusban egyik napról a másikra szinte berobbant a kánikula. A hőmérő higanyszál a délben árnyékban is 35 fokig emelkedett, nem mozdult a szél, a napfénytől felforrósodott utcákon szédelektek az emberek vágytam az erdő után, és amikor hajnalban Pilis Szent Keresztet elhagyva a dobogókői elágazásnál a bükkösbe léptem, egyszeriben elfelejtettem a főváros forró utcáit. A nap még alacsonyan járt a hegyek mögött, lengedezett a szél, kellemesen enyhe volt a levegő. Valahol kék galamb búgott hosszasan, távolabbról egy másik felelgetett neki. Ha választanom kellene, a tölgyesre szavaznék, de a napsütötte bükkös is elbűvülően szép tud lenni. Különösen a hajnali vagy kora reggeli órákban, amikor a lombok között rézsút beszűrődő napsugarak, ide-oda csúszkáló, aranyló folytokat festenek a vastag, ezüst szürke törzsekre és az alattuk kellemesed illatozó avarra. Az út mentén korábban mindkét oldalon kivágták a fákat, helyettük magas és áthatolhatatlanul sűrű dzsungel hullámzik. A legsűrűbb részen barátka énekelt. Egyike a kedvenceimnek, megálltam és hallgattam. Július derekán amúgy is elhal a madárdal, nem csattognak a fülemülék, elhallgatnak az énekes rigók, nem gurgulázik a kerti poszáta, és nem kiált a kakuk sem. A barátka a kivételek közé tartozik, júliusban még rendszeresen hallom őket. A sűrűben láthatatlan madár is szorgalmasan énekelt, csengős trófái közé néha a fekete rigóflótáját keverte. Aztán hirtelen elhallgatott, és röviddel utána hangos, izgatott hangon cseppegni kezdett. Kisvártatva egy fekete rigó is csatlakozott hozzá, együtt szittak valamit, ami lehetett a róka, éjszakai portjája után hazafelé tartó nyest, de egy jókora erdei sikló is. A felő szürkésbarna, hasoldalán sárgás színű mozgékony hüllő kitűnően kúszik, az ágakon fészkek után kutat, a barátkának és a fekete rigónak pedig júliusban még fiókái vannak. Próbáltam belesni hozzájuk, de legfeljebb méternyire láttam el a sűrű ágak és levelek között, a két madár pedig jóval beljebb lármázott. Aztán, mint egy vezényszóra, mindketten elhallgattak. Egyetlen csettegést sem hallottam többé. A sűrű fiatalos mentén sárga gyűszű virág nyílt, kicsit odébb a kányaharang virág lila harangocskáit lengette a szellő. Ezerszer láttam már, mégsem tudok betelni szépségükkel. Most is lekuporodtam melléjük, és gyengéden végig simítottam puha szírmaikat. Egy méhecske méltatlankodva röppent odébb, de aztán egy másik virágon vigasztalódott. A napokban csillaghegyen az egyik kert szélén már érett, fényes fekete bodzabogyókat láttam, a rokon gyalogbodza azonban még csak virágzik. Nagy tömegben szegélyezi a bokros sűrűt, és ahol már a napsugarak táncolnak, rovarok tömege sétált, és torkoskodott a fehér virágokon. Óriás is maragd ékszerként csillogtak a rózsabogarak, fél tucat gyöngyházlepke szivogatott alig négyzetméternyi területen, de láttam néhány nappali szemet, libegve érkező répa és káposzta lepkéket is. A rovarok csak a napsütötte részeken mozogtak, ahol még árnyék borult a virágokra, egyet sem láttam. A kis hős cincér hosszú csápú nösténye a hátán cipelte a párját, a kétöves pihelegyek pedig olyan elmélyülten torkoskodtak, hogy egészen közelre hajolhattam anélkül, hogy észrevettek és elrepültek volna. Nagyon szépek ezek a kicsit lusta mozgású rovarok. Vaskos potrohuk vége élénksárga, Előtte széles fekete keresztcsávok húzódnak, fejük közepén egészen le a szájszervig, élesen határolt aranyszínű csík húzódik. Az útról jobbra és balra keskenyebb erdészeti utak vezetnek a fák közé. Befordultam az egyiken, de meg is álltam rögtön, mert őzet pillantottam meg. Persze ő is meglátott engem, megugrott, de nagy örömömre nem egyedül, két pettyes gidája követte. Évek óta nem láttam ikreket, pedig a kirándulások során őzekkel gyakran találkozom. A suta néhány ugrás után megállt és visszanézett. Hétvégéken sok turista járja ezeket az erdőket, látszott rajta, megszokta az embereket. Füleit felmeresztve mozdulatlanul állt egy ideig, a két gida szorosan hozzásimult. Aztán dobbantott egyet, és elindult. Nem sietősen, inkább kocogva – és rövidesen mindhárman eltűntek a fák között. A kék galamb újra bugni kezdett, nem sokkal később a fekete harkály harsány krük, -krük, -krük, krük kiáltását hallottam. Vártam, hogy nyávogni kezd, de a kormos színű, piros sapkás madár többé egyetlen hangot sem adott, eltűnt anélkül, hogy megláttam volna. Évek óta ebben az erdő részben tanyázik egy pár, az elmúlt évben a bükk kemény törzsébe vésett, ovális bejáró jó is megtaláltam. A harkály azonban új lakást készíthetett valahol, mert az oduban már kék galambok tanyáztak. Egyiküket vékony száraz ágacskával a csőrében láttam az oduba bújni. A nyári erdő pompája mindig újra és újra elbűvöl. Nagy foltokban sárgállik az orvosi somkóró, kéklik a katánk, a bokrokat helyenként fehérbe öltöztetik az iszalak sűrűn ülő virágai. Az aszat lila szírmain kerti poszmék egyensúlyozott, kövér a hegyi részen, fehér potroha, mindig oldalt billent, ha szél mozdult a növények között. Az erdő felett keringett, Súlytalanul rótta a köröket a magasban, egyiket a másik után. Kicsit irigykedve néztem, mert az idő közben előre haladt, a nap magasan járt a fák felett, és egyre melegebb lett. Távcsövemen át láttam, hogy a madár félrehajtott fejjel maga alá kémlel. Fészkel valamelyik öreg bükk magas ágai között rejtőzhetett. Júliusban az egerész pároknak már nagy, kirepülés előtt álló fiókái vannak, és a két öreg madár féltő gonddal őrzi őket amilyen könnyedén, szinte súlytalanul szállt a magasban a madár, olyan nehézkesen, látszólag szerencsétlenül libegett előttem egy fehér álcsüngő lepke. Kékes-fekete szárnyain kör alakú fehér foltok díszlettek, vaskos potrohán széles, sárga csík húzódott. Amikor átszállt az út felett és megkapaszkodott egy levélen, úgy nézett ki, mint aki hosszú út fáradalmait igyekszik kipihenni. Az ilyen erdei földúton nem igen esik bántódása, de ahol autók is járnak, gyakran láttam a szélvédőről leperget, mindig alacsonyan repülő lepkék széttárt szárnyú mozdulatlan tetemeit. Hollópár repült a fák felett, és szólt le kor-kor hangján. Nemrég ugyanitt még együtt láttam a családot, öten úztak a levegőben, de a fiakat azóta szélnek kereszthették, és csak a két öreg madár maradt a fészkelőhely közelében. A hollók korán, néha már februárban költeni kezdenek, és korán érkezik el az az idő is, amikor a már önálló fiatalok elhagyják a szülői teritorium területét. Az út meredeken emelkedni kezdett és a homlokomon megjelent az első izzadságcsepp. Általában bírom a meleget, de az idei kánikula túlment minden határon. Előtt a szél is, és ahogy a hegyoldalon felfelé ballaktam, a sűrű lomkorona ellenére is éreztem a nap tűző sugarait. Csilpcsap fizike kezdett énekelni, később egy barátka is megszólalt. Jó hangú madár volt, megálltam, megtöröltem a homlokomat, és hallgattam a bevezető a madarászok által bokoréneknek nevezett, csicsergő hangok közé a csúszka néhány jól ismert motivumát csempészte. A túlsó oldalon tarra vágták az erdőt, és kilépve a fák alól szinte melbevágott a hőség. A meteorológusok szerint Afrikából érkezett Közép-Európába a forró áramlat, és amíg a homlokomat törölgettem, ebben egy pillanatig sem kételkedtem. A szélső fák egyikén zöldike ült, és a meleggel mit sem törődve, trillázva énekelt, később nyújtott hangon zsírozni kezdett. A magevők júliusban még javában dalolnak, hallom őket budapesti lakásom ablakán át is. A szemközti ház magas tetején lévő TV antennán ülnek és énekelnek. Hétfőn a zöldike, kedden a tengelic, vagy megfordítva. Az erdőszéli zöldike közben egy utolsó trillázó akkorddal befejezte egy személyes hangversenyét, és elrepült. Helyette a fűben mezei tücsök kezdett ciripelni. A bunkós fejű fekete rovar alig ismeri a szakirodalmat, nem tudja, hogy neki csak májusban és júniusban szabadna zenélnie. Igaz, csupán ezt az egyet hallottam, rendhagyó tücsköt, rendhagyó muzsikájával de ezúttal nem tudtam soká gyönyörködni benne. Irgalmatlanul tűzött a nap, a kissé fakó égen egyetlen felhőfoszlány sem látszott, és ha valaki azt mondja, 40 fok van, gondolkodás nélkül elhittem volna.